Így tudsz megspórolni 50 millió forintot az első ingatlanodban. A szeptembertől induló Otthonstart program hitelének fix 3%-os kamata kedvezőbb, mint a mai piaci hitelek kamata, ezek 7-9% körül mozog. A törlesztő részlet akár 60-150 ezer forinttal olcsóbb havonta, ami 25 év alatt több 10 millió forint megtakarítást is jelenthet. 50 milliós hitel esetén a havi törlesztő 237.106 forint, a piaci törlesztő 385.908 forint, különbség 148.802 forint, így 25 év alatt 44,6 millió forintot takaríthatsz meg. Hosszú távú kiszámíthatóság, semmi kamatkockázat, semmi meglepetés. És ráadásul kombinálható más támogatásokkal is, mint például Bobaváró, Csok Plusz, Falusi Csok. Sok magyar városban az albérleti díjak magasabbak, mint a programban vállalt havi törlesztő részlet. Miért fizetnél valaki más lakásáért, ha ugyanannyiért a te saját lakásod is lehet? Ha szeretnéd, hogy segítsünk az Otthonstart támogatás felvételében, akkor kattints!